Tudtam, hogy el fogsz jönni. Mindig csak téged hív, Angelo. Jöttem, ahogy csak tudtam, Róza néni. Hogy van a papa? Még idejébe jöttél. Mindannyian Isten kezében vagyunk. Eduardo, Angelo van itt. Papa, megismer még? Ja. Papa, van valami kívánsága? Hajaj, közelem. Közelem. De szemét, Alscazzone! Papa, ezt miért kaptam? Te gangster! Rabolsz és lapsz és lövöldözöl! Szégyent hazal a családunkra! Bocsánat, papa. Mivel békíthetném ki magát? Most már mindent megtenni a papának, hogy boldogan halljam meg. Hát igen, papa, persze. Tehát a halálomat kívánom! Nem, papa, dehogy! Angelo, ígérj meg nekem amit. Kérjen akármit, meg lesz. Esküdj a családod előtt, Clemente atya előtt és Jézus Krisztus előtt, a Madonna előtt. Mire? Esküdj meg, hogy becsületes útra térsz. Hagyd azt a szégyen teljes életet. Na de papa, én... Péter Clemente! Itt vagyok, fiam, itt vagyok, Esküdj fiam. meg! Esküdj! Na jól van, papa. Ha ettől megnyugszik, hát frankó leszek. Esküszöm. Most már meghalhatok. Ezt meg azért, hogy el ne feledd. La Pavaton delle città, la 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 presto battega che le già presto la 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 deve vivere, deve piacere, deve piacere. Filmszínházunk bemutatja Sylvester Stallone Gáti Oscar főszereplésével az Oscar című filmet. Bravo Figaro, bravo, bravissimo, bravo. La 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 la. Fortunatissimo per verità, bravo. La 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 la. Fortunatissima per verità. Fortunatissima per verità. La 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 la. Tutti mi chiedono, tutti mi vogliono. Donna ragazze, vecchie fanciulle, quella parrucca, presso la barba, quella sanguigna, preso biglietti, tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, quella parrucca, presso la barba, preso biglietto. Figaro, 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 ahimè, ahimè, chi furia, ahimè, chi corra, una alla volta, per carità, per carità, per carità, una alla volta, una alla volta, una alla volta, per... Zene Elmer Bernstein. Figaro, son qua, hey Figaro, son qua, Figaro là, Figaro qua, Figaro là, Figaro su, Figaro Fényképezte Macabre. Írta Claude Magnier. Forgatókönyv Michael Barr és Jim Mangold.
Bravo Figaro, bravo bravissimo, bravo Figaro, bravo bravissimo. Ti fortuna, ti fortuna, ti fortuna, non mi querrà. La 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 la. Ti fortuna, ti fortuna, ti fortuna, non mi querrà. Sono il macocum della città, sono il macocum della città, della città. Della città. A filmet rendezte John Landis. Egy hónappal később. Négy millió munkanélküli. Újabb bankok mentek csődbe. Lesz bele és sír. Full House. Fenében, nem löföltünk. Halkabb van, felébred a főnök. Jól van, csúcsók, bezárt a bazár. Ász, es neki a dinnyegömböknek. Jól van, adjál. Szedd magad. Ma van a főnök nagy napja, nem érted? De Franco Provolone nem a jó útra tér. Itt valami nem kóser. Ki hallott már Franco nevű bankáról? Beszállni egy bankba. Ez nem Franco. Ez biztos Swindley. Ez nem svindli. Bankárok jönnek szerződést kötni délre. Jesszusom, mindjárt odaég a pitén. Biztosan tudja a hír, fecsegő. Tudti a hír, rendetti úr. Halbiztos. És még ma meg fog történni. Tudtam. Szövetkezik Obenionékkal. Adja már ide a kezét! Obenionékkal, úgy van. Csak is ez lehet a terve. Biztos vagyok benne, hogy emlegették is az Obenionék nevét. Maga hisz ennek a téglának? Én fizetett besúgó vagyok, az pedig tisztességes foglalkozás. Megkaphatnám most a kis pénzecskémet, Mr. Vendetti. Adj neki egy 20-ast. Ó, Ez hűségpénz. Szólj, ha hallasz valamit. bennem megbízhat. Nagyon köszönöm, Mr. Vendetti. Nagyon köszönöm. Gyanúsan nagy volt a csend. Provolone nagy fogásra készül. És mi ölbetett kézzel várunk? A 11. parancsolatot követjük. Csapj le, mielőtt fele barátod lecsap. Végeztem a körmével. Ne végezzek valami mással is. Grant kapitány sírja izgalmasabb látvány. Már Istennek, mára végeztünk. Tumi pokoli dühös lesz. Évek óta próbálja elkapni Frankót. Azt ugyan leszheti. Csodát vár tőlünk. Az a fickó 3 hete a járdát se piszkolta be. Ez Tumi. Most rajtad a sor. Tessék, Tumi. Gondolom azóta sincs semmi újabb hír arról a híresen Franco fiúról. Mit tehetek én róla, ha? Miért nem figyeltek jobban? Úgy hírlik, szövetkezni fog Obenionékkal Chicagóból. Viszlát. Adjuk már a fenébe, Tumi, zsiványból is lehet rendes polgár. Frászt, ismerem a fickót. És én mondom, hogy kutyából nem lesz szalámi. Talán szalonna. Akkor se, Franco. Amint történik valami odaát, akármi legyen az, felhívnak engem. Értve? Értve. Hé, oda süss! Jövök már.
Mi csak. Itt a kicsi Anthony. Egy bazi járgánnyal. Beszélnem kell Provolone úrral. Mi? Hey! Lője már le azt az izét! Beszélnem kell Provolone úrral. Azonnal. Nem emlékszem, hogy beírtalak volna az előjegyzésbe. Nem ám. Itt vannak a Finucci fivérek 9:30-kor. Dr. Poole 10:30-kor. Clement atya 11-kor, és a bankárok délben. Könyvelő sehol sincs felírva. Kérlek, Aldo, ne cseszekedj! Ez írtósürgős. A főnök sose kell fel 9 előtt, ezt még a zsaruk is tudják. Rám lesz dühös. Rád lesz dühös, de nekem kell felébresztenem. Mondd, hogy életbevágó kérdésről van szó. Oké. De nem lesz elragadtatva. A nappaliba várakozhatsz. Ennek aztán van vér a pucájába. Szétbuzerálja a napi rendemet. Mit képzelsz, hová mész? Felébreztem a főnököt. Szigorúan megtiltotta. Pihennie kell a bankárok miatt. Sürgős ügy. Te csak fedezz. Csak aztán meg ne bánja. Megmondta a főnök. Azt mondta, életbe vágó főnök. Ne szólítsatok főnöknek, az tiszteletlenség. Bocs, főnök. Nézd csak a kis Anthony. Vége a szesztilalomnak, vagy mi van? Beszélhetnénk 4 szem közt, uram? Nem úgy vagyunk? Áldó reggelit. Grapefruitot. Gusztusosan szeletelve. Pirítós. Csak enyhén. Sonkát. Soványon. Kávét. Tej nélkül. Cukorral. Hozd. Már is Franco. Hoppá. Provolone úr vagyok, különösen a bankárok előtt, megértetted? Igen, Provolone úr. És az udvaron eszek. Vagyis az átriumban. Igen, Provolone úr. Ahogy kívánja, Provolone úr. Tudod, fiam, mi az az átrium? Nem, uram. Udvarszerű oszlopoktól övezett térség. Köszönöm, uram. Ezt nem tudtam, uram. Csücsülj le, Anthony. Minden nap megtanulok egy új szót. Ha te is fejlesztenéd a szótáradat, nem csak revizor lehetne belőled. Könyvelő, uram. A mai napra felírt szó expeditív. Annyi, mint hatékony és gyors. Akkor hát legyünk expeditívek. Mi olyan fontos, hogy felébresztettél? Akkor, Provolone úr, tisztelettel bejelentem, hogy fizetésemelést kérek. Lehet, hogy nem értettem kristálytisztán. Mit akar a fickó? Béremelést kér. Akkor jól hallottam. Megőrültél? Hallgasson meg, kérem. Van ennek bőr a pofáján? Pofátlan atak, főnök. Nem vagyok főnök. Pardon, főnök. Tudom, nem alkalmas ez a nap, uram. Azt mondod, fiam? Ha minden jól megy ma... Kopogja le, főnök. Bankigazgató lesz belőlem. Hallottam róla, és nem is háborgatnám, ha a szerelemtől nem volnék zavarodott. Mi köze a szerelemhez ennek az egyénnek? Szerváltam a reggelit. Szervíroztat, te fajankó. Beiratlak dr. Poole beszédgyakorlatára. Ha én tanulhatok, te is tanulhatsz. Annak agyára ment a jó modor. És ne feledje, nem sokára jönnek a Finucci fivérek. 9:30-kor. Jól van, gyere fiam, menjünk az átriumba. Ez tetszik a külvárosi kölköknek. A feleségemnek jó ízlése van. Ő rendezte be. Na. Milyen hölgy miatt keltem 8:43-kor? Tessék, uram? Azt mondtad, szerelmes vagy valamiféle nőbe. Az egy gyönyörű lány, egy gazdag családból való. Ma reggel fogom megkérni. A szerelem hatalma. Áldásom rátok, és legyetek boldogok a mennyasszonyoddal. De hát így nem vehetem el, amíg nem biztosítom a megszokott jó módot. Szakíts vele, ez csak a pénzedet akarja. Nem, dehogy épp ellenkezőleg. Kedves és jóságos, érzékeny lélek. Szeretném látni azt a nőt, aki így az ujja köré tudott csavarni. Jól van. Mennyit keresel? Havi 400-at. Na és mennyit szeretnél? Havi 1400-at. Kérem, gondolja meg nyugodtan. Én már átgondoltam. Takarodj az átriumomból. A nagy Anthony nem volna büszke rád, ha hallaná. Apám sírjára mondom, nem akartam felizgatni.
De magának fogalma sincs, milyen nehéz, hogy nem könnyű egy fiatal pár indulása. Ezt magyaráztam Lipinski úrnak is. Lipinskinek? Igen, Myron Lipinski úrnak. Lóvés Lipinskinek a gangsternek? Mit kerestél te annál a mocsoknál? Új könyvelőt keres, az előző meghalt álmában. Az a gyáva szemét nem merte lelőni, amíg ébren volt. Nem is olyan szemét, uram. Mr. Lipinski megadná nekem a havi 1400-at. Az az álma kígyó. Az én legjobb embereimre fáj a foga. Na jól van, megadom a 1002-t. Provolone úr, mélyen meghat engem az ön bizalma. Ez a srác jobb pénzbehajtó, mint könyvelő. Akkor számíthatok a havi 1200-ra? Igen, megkaptad. Menj. Már megkérheted. Provolone úr, van szerencsém megkérni az ön lánya kezét. Hogy mondtad? Igen, az ön lánya szédített meg. Az én lányom? Honnan ismered a lányomat? A Klub 33-ban találkoztunk. Abban a lebújban? Az egy nagyon kultúrált lebúj. Nem lehet az, ha az én sörömet méri. Főnök, kérem csillapodjon, majd én elintézem. Hát nem megmondtam. Add csak ide. Ide. Mi már nem abban a buliban játszunk. Téltől bankárok vagyunk. Akkor már felkelhetek, Provolone úr. Sajnos felment a pumpa. Semmi baj. Tisztelettel emlékeztetem, hogy megkértem a lánya kezét. Szaros havi 1200-zal! Ő többet érdemel. Így van. Kereshetne a férje 1400-at is. Akár többet is. De nem te leszel az. Kani, hozd a gyomorkeserűt. De hát az áldó dolga. Akkor hozasd áldóval. Igen, főnök. Nem vagyok főnök. Pardon, főnök. Na ide figyelj. Azt hiszed, beleegyezek, hogy elvedd a lányomat a pénzért? Provolone úr. Nem a pénzért kell a lánya. Bebizonyítom. Na és? Hogyan? Az esküvő után. Minden pénzem neki adom. Na és mennyi az, te csóró? $48,642, 30 cent. Ezt a havi 400-ból spóroltad? Elloptam magától. Micsoda? Van pofád bevallani, hogy 50 rongyal megloptál? Ez egy tetű. Akarja, hogy ledurrantsam? Ide a pisztollyal. Hányszor mondjam még? Te már csak inas vagy. Inas! Az a műszer a családi hagyatékom. Milyen megható. Magyarázatot követelek tőled. Akkor az elején kezdem. Csak onnan, hogy lopni kezdtél. Amikor felvett könyvelőnek, a könyvei rosszul álltak. Csak azt nem mondd, hogy most jól állnak. Lehet, hogy mínuszban vagyok. A rezsi magas volt, a tiszta haszon alacsony. Én megfordítottam. Megkaptad érte a habcsókodat, nem? Fogtam a védelmi bevételt, és befektettem a piaforgalom növelésébe. Így tudtam lecsípni 10 centet sörönként. Gyarapítottál, hogy meglophass. De történt valami. Bizony nagyot hibáztam. Az került 50 000-be? Kérem, ne lője le a poént. Ó, bocsánat. Volt még egy kis hibám. A könyvekben csak 5 centtel csökkentettem a költségeit 10 cent helyett. Amikor rájöttem a hibára, eljöttem elmondani önnek. Nem emlékszem rá. Chicagóban volt. Bálint napja volt. Pofa be! Tudom, hogy Bálint nap volt, mert akkor ismertem meg a lányát. Abban a lebújban. Megalám. Azonnal beleszerettem. És abból az 5 centes tévedésből lett a boldogságom kulcsa. Átírtam a könyveket, és elraktam a többletet. Jól tudtam, hogy a jólelkű Angelo Provolone nem sajnálja azt a pár fityinget a vejétől, hiszen amúgy is a lányának gyűjtöttem. Elvarázsolt egy fickó. Képenbe vigyorogsz, és közben hátba döfsz. Nem vagyok büszke rá, uram. De akármit cselekedtem, csak a lányáért tettem. Szeretitek egymást, mi? Ó, nagyon. És tud arról, hogy te ide jöttél? Nem, uram.
És ő szeret? Ó, persze, bizonyosan. Hiszen tanújelét adta. Mi tanújelét? Aldo! Neki mi köze hozzá? Csak a szódabikarbonát hozza. Minek? Ne feledje, uram, 1931-et írunk, és felnőtt férfiak vagyunk, ugye? Bögd már ki végre! Lefeküdtem a lányával. Mi? Tírjátok ki! Nem most, főnök! Hullával várjuk az úri társaságot. Na jól van, ezt megúsztad. Nyugodjon meg, én nem akartam felizgatni. Miért is izgulnék? Ide jössz és felébresztesz, és kiderül, hogy elloptad a pénzem és a lányom! Ugye, fiúk, szerintetek is semmiség? Szerencsét, hogy ma nem vagyok izgatott, mert ha izgatott volnék, te már nyakig állnál a betonba. Nem kell elsietnie a választ. Még jó? Előbb elbeszélgetek az én édes kicsi lányommal, fiacskám. Elég sok megbeszélni valójuk lesz. Addig is elmegyek, majd válaszol, ha visszajöttem. Papa. Neked nem vagyok papa. Hé, főnök. Nem vagyok főnök. Bocs, főnök. Hadd mutassak neked ajtót. Ott az ajtó! Kimegy a házból. Jegyezd fel. Beszélhetnek önnel, Provolone úr? Nem. Lisa! Lisa! Since she came, why it's a shame how she goes down. Tell her she can't get. Lisa! Met. Georgia claimed her. Georgia named her sweet. Lisa! Georgia. They call her sweet Georgia Brown. Lisa! Lisa! Már bezárod előttem az ajtód? Csak egyedül akartam lenni, papa. Már felnőtt nő vagyok. Hallottam róla. Mit akarsz ezzel mondani? Te csak ne játszd meg magad, úgyis tudok a barátodról, vagy inkább a szeretődről. Tudsz róla? Igen. Szégyent hoztál az egész családunkra, indecente. Papa, láthattad már, hogy felnőtt nő vagyok? Nézd! Hová gondolsz? Az apád vagyok. Na és? Hogy jöttél rá, hogy szeretőm van? Ide jött az a mocsok, hogy megkérje tőlem a kezed. Most meg miért sírsz? Mert olyan boldog vagyok. Azt hittem, örökre elment. Hát jobban tette volna. Hogy beszélsz az én jövendőbeli férjemről? Nem mehetsz hozzá egy ilyen majomhoz. Ahhoz mész, akihez én adlak. Bruce Underwoodhoz. De én nem akarok Bruce Underwoodhoz menni. Az egy sznob és pattanásos. Randiztok egyszer és elmúlik. Rajta. Verje csak meg. Anyád meg én a legjobb iskolába járattunk. És mi lett belőled? Barzadály! Úgy nézel ki, mint egy örömlány a bardélyban. Jobb lenne, ha szomorú lány volnék. És micsoda ronda zenéket hallgatsz. Bing Crosby, Cab Calloway. Azt hiszed, nem tudom betéve a trágár szövegeiket? Ó, hogy én mennyire el vagyok nyomva. Szeretnék úszni az angol csatornán, vásárolgatni Párizsban, heverni a honolului homokon. Csinálj, amit akarsz, de ezt a szobát el nem hagyod. Finucci. Kani, figyeld az ajtót, a lányom nem mehet sehová. Finucci! Buongiorno, signore Provolone. Az ott az öltönyöm? Nem egyszerű öltöny. Ez egy Finucci. Sokáig készült. Gyorsat akart, vagy minőséget? Nem sietünk. Nem sietett Michelangelo, nem sietett Leonardo. És nem siet a Finucci. Guido, ez az én szövegem.
Hogy a tiéd? Sì, se mia è scorsa. Che cosa tu è scorsa? No, sta finucci Niente parla. allora, non No, niente fare. no, Elég! Fel a könyvtárba! Sì. Lépcső, most nem mennek. Ó, hogy itt mennyi könyv van. Sose láttam ennyit. Jó, csak szeretek olvasni. Signore Provolone, utoljára jöttünk házhoz, mert hogy híresek lettünk. Híresek? Bizony, uram, az egyik művünk a címlapra került. Mutasd csak, mutasd. Lemészárolták a kölyök képűt. Szép munka. Az öltöny is jó. Grazie. Az özvegye a temetésre is rendelt. Megmondtam, ha kifizeti az elsőt, meg lesz a másik. Ugye milyen szép? Fogja meg. Egész lágy, mint egy bébipopó. Jó, remélem illik rám, mert bankárnak akarok látszani. Ó, mi igazi bankárt csinálunk magából. A nadrágját vegye le. $4 millió munkanélküli. Ez igazán elszomorító, ugye, uram? Persze. Mert ismét csökkenteni kell a részvények árát. Pocsék világ. Már nem lehet úgy elmenni a klubba, hogy ne botolna koldusokba az ember. De vagy inkább hátrányos helyzetűekbe. Nehéz időkben nehéz döntést kell hozni. Hát ezért is jöttünk össze, uraim. Jaj, ne! A gyomrom. Megértőbbeknek kellene lenni. Annyira még nem vagyunk megszorulva, hogy Franco Provolone a cégtáblára kerüljön. Nem kerülne a cégtáblára. De a pénze a mi kasszánkba folyna. Uram, hogy kerül egy gangster a köreinkbe? Ex-gangster. Vagy ha így jobban tetszik, a rablók bárója. Mint J.P. Morgan vagy John T. Rockefeller. Azoknak legalább nem volt közismert gúny nevük. Bízzák csak rám Provolone urat. Lehet, hogy kell az a mocskos pénze, de nem tapsolok hozzá. Ó, Nóra, annyi mindenről álmodom. Szeretnék repülni léghajóval, elmenni egy jó kis mulatóba. Ópiumot szívni egy kínai barlangban. Teljesülnek majd az álmai. Meglátja. Elszúrták az életem. A férjhez menés volt az utolsó lehetőség, hogy kiszabaduljak innen. Hát, ha a börtön ilyen volna, nem volna rossz. Tudja, egyszer elmentem a színházba. Igazán, és mit vettél fel? Nem érdekes, de volt a darabban egy lány, aki azt mondta az apjának, hogy terhes. Így kényszerítette, hogy férjhez adja a barátjához. Ha én azt mondom, hogy terhes vagyok, az apám megöl. Akárhogyan is, de így aztán kijut a házból. Bankár nyakkendőt is adok. A bankár öltönyéhez. Válasszon. Harsány, csíkos, tarka, fakó, Frankó. Provolone úr! Mi van? Nem látja, hogy próbálok? Provolone úr, a lánya kéreti. Már megint? Életbevágóan fontos ügyben. Már megint mit akarsz? Apám, édesapa, mondanom kell valamit, ami nagyon megrázhat. Apám, úgy döntöttem, hogy elvonulok a világtól. Most akarsz apáca lenni? Arról már lekéstél. Édesapám, olyan házba megyek, ahol leányanyák szülik meg gyermekeiket. Micsoda? Rosszul van, főnök. Hát nem vettem el a fegyvereidet? Félretettem. Vészhelyzetre. Na ide vele. Pakolj ki.
Ez minden? Mint a német fegyverletétel. És most ki innét? Magamra emelem ezt a fegyvert azok után, amit tettél velem és az anyáddal. Micsoda szégyen! Sajnálom, apám. Már pakolom is a cuccaimat. Nem mész innen sehová sem, férjhez adlak ahhoz a szeméthez, csak előbb meg kell találnom. Apám, meggondoltad magad. Hát mi más tehettem volna? Az esküvő után beköltöztök a szép, tágas, földszinti lakosztályba. Miért a földszinti lakosztályba? Mert miután eltörtem a lábait, nem tud többé lépcsőt mászni. Ez érdekes. Valami nő keresi. Nem érek rá, jöjjön máskor. Nem megy el. Miért nem? Azt mondja, hogy... Tudom. Életbevágóan fontos ügy. Basta, Finucci. Mit tehetek önért, Miss... Tereza, beszélhetünk 4 szem közt? Hát persze, menjünk fel az irodába. Ha mindegyikötök így edzene, nem volnátok nyápic legények. Provolone úr, butaságot csináltam. És pedig? Beleszerettem egy férfiba, úgy hívják Anthony Rosano. Igaza van, butaság, mert az a fiú már elég érkezett. Kinek? Én nekem. Hogy érti ezt? Épp az imént kérte meg az én lányomat. Tehát már itt járt? Igen, de maga szép és fiatal, és annyi jóképű fiatalember futkároz az utcán, úgyhogy ha megbocsát... Maga ezt nem értheti, Provolone úr. Én becsaptam Anthonyt. Azt mondtam, hogy a maga lánya vagyok. Mit mondott neki? Azt hiszi, maga az apám. Amikor tehát megkérte a lánya kezét, akkor én rám gondolt. Akkor még csak nem is ismerheti a lányomat, és ez jó! Dehogy is jó, borzasztó. Akkor ki csinálta fel? Annyi apja lehetett volna, miért épp engem választott? El akartam hitetni Anthonyval, hogy gazdag családból származom. Tudja, ő megkeresi a havi 1400-at. Csak 1200-at! Amikor a nevemet kérdezte, megláttam a maga képét az újságban. Ezért mondtam, hogy a maga lánya vagyok. Értem már. Fogalmam se volt arról, hogy maga egy gangster. Úgy értem, nem tudtam kicsoda. Azóta miért nem mondta meg neki? Mert örült neki, hogy a maga lánya vagyok. És tudtam, hogy magának dolgozik. Vagy inkább saját magának. Szóval, Provolone úr, nem akarom, hogy Anthony mástól tudja meg az igazat. Jó, még megugrana az 50 rongyommal. Lássuk csak. Hopp, megvan. Én nem mondom meg, hogy maga nem az én lányom, ha maga is megtesz nekem valamit. Ó, akármit, Provolone úr. Itt kell maradnia, amíg elintézek a fiúval 1-2 apróságot. A szobában maradok, megígérem. Kani, figyeld az irodámat, nehogy a lányom kijöhessen onnan. Hogy kerül oda, amikor ebben a szobában volt? Az nem Liza, Tereza. Hát 2 lány. Figyelj, a harmadikban $40 teszek a nagy kalapra. Tehát $40 tedd meg a virslit. Az jól feldobja a garnírunkat. Áldó, hol van Anthony? Az elment. Azt én is tudom, kerítsd elő nekem, ha kell, akár a föld alól is. Hogyan? Amikor lazacot füstölök. Pakold el, hozd ide a fiút, és dugd el valahová. Csak ne az irodába. Figyeljen, főnök. 1 napja tért jó útra, és már is ki van. Az öregembernek már úgyis mindegy. Amit ígértem, megígértem. Beszélhetnénk végre? Most. Most? Nem. Finucci! Angelo! Most pihenj! Angelo! Sofia, édesem. Te vagy az első, akinek ma reggel örülni tudok. Belle. Ez volt az utolsó csepp. Betelt a pohár, és nem ülök többé az őrült sofőröd mellé. Csótán Joe volt.
Elvitt a misére és bömböltette a motort a templom előtt. Á, csak rossz szokásból. Miért rúgtad ki Oszkárt? Az igazi sofőr volt. Ne törődj vele, most sokkal fontosabb dolgunk van. Miért? Mi a baj? Jézus Mária, Szent József! Kislányom! Édes kicsi lányom! Éppen most hallottam apától. Mama, bocsáss meg, mama! Ez nem a te bűnöd. Az ő hibája! Az én hibám? Igen. Teljesen elnyomtad őt. Börtönben tartottál akár egy kék szakál! Te sem vagy éppen hófehérke. És kiről vett volna példát? Tele a ház csibészekkel és bérgyilkosokkal. Nagyon jól tudod, hogy nekem itthon is dolgoznom kell. Ki tette ezt veled? Mondd meg szépen. Aputól kérdezd, ő már beszélt vele. Mondd, ki volt az? Majd a lányod, majd ő megmondja neked, hogy ki volt. Oszkár volt. A sofőr! Mitől vagy úgy meglepődve, hiszen tudtad? Persze, hogy tudtam. Csak nem sejtettem. Mindjárt jövök. Őt akarta. Hát itt van. Most beszélgetünk. Angelo, nem fejeztük be. Ó, nem tudtam, hogy dolgod van. Ugye maga Provolone asszony? Tiszteltetem. Sofia, kicsi Anthony a könyvelőm. És a jövendőbeli veje. Éppen most kérte meg a kedves lányát. Lizát? Nem, dehogy is Lizát, a másikat. Milyen másikat? Tudod, a másikat. Azt, amelyik nem Liza. Törődj inkább a lányaiddal. Én... Nem tudtam, hogy 2 lánya van. Ez a ház ma tele van meglepetésekkel. Na, Anthony. Nem tudom, észrevette, de a feleségem kissé hideg volt. Észrevettem. Mi baja velem? Hát az, hogy hozományvadásznak néz. Na nem, ilyesmi eszembe sem jutott. Hogy bizonyíthatnám be az ellenkezőjét? Könnyen. Emlékszel még a tőlem síbolt 50 rongyra? Esküvő után a lányának fogom adni. Esküvő előtt is nekiadhatod. Írjál egy csekket. Ez bizonyítaná, hogy nem a pénzért akarod elvenni Lizát. Terezát? Jó, tudod, hogy mindig összekeverem őket, ülj le. Van egy kis bökkenő. Tinta kell. Nem akartam bankba rakni a pénzt, hiszen tudja, milyen idők járnak. Én drága kövekbe fektettem be. Gyémántba, smaragdba, egyebekbe. Tökéletes jegyajándék, a nők szeretik a bizsút. Már is megyek érte. Fiacskám, ha akarod, adok mellét 2 kísérőt, hisz mégiscsak jobb az óvatosság. Ne izguljon, mindjárt jövök. Papa. Nagyon várlak. Fia. Nyomorult simlis féreg. Áldó, hol az a sofőr? Joe a kedileket csikálja. Nem az, hanem a másik, Oszkár. Már kirúgta. Tudom, hogy kirúgta. Hol lakik? Honnan tudjam, hogy hol lakik? Én tudom, hol lakik. Hol? A Dzsambújban. Menjetek oda Csótán Joe-val és hozzátok ide. Csak hogy már nincs ott. Akkor most hol van? Elépett a seregbe. Európába vitték. Belezúgott egy bigébe, ahogy lenni szokott. Mégse vehette el, mert a csajapja egy igazi lökött fazon volt. Ó, igazán? Hogyne. Szerette a lányt, de nem bírt volna azzal a szemét apóssal. Befognád végre a pofád! Rosszat mondtam. Beszélnem kell önnel, Provolone úr. Később. Na, Provolone úr, elhagyom ezt a házat, és Underwoodhoz megyek. Underwoodhoz? Úgy érti, Bruce-nál fog dolgozni? Feleségül vesz engem. Magát veszi el, őt én akarom! Mármint a lányomnak. Itt ismertem meg, Lizánál. Már az első látásra megszeretett. Gratulálok hozzá. Ki van rúgva? Maga engem nem rúghat ki. Felmondok! Megnézheti az ajánlólevelét, kislány! A fenébe! A cselédnek jut a jó parti, a lányomnak meg a sofőr.
Már is szólok Tuminak, hogy siessen ide. Ez itt túl szoros. Majd én meglazítom. Fogd be a pofádat, Mussolini! Gyerünk, fiúk, nincs sok időm. Angelo, beszélhetnék veled 4 szem közt? Ne törődj velük, csak olaszul értelek. Éppen most jártam Liza hálószobájában. Nem te vagy az egyetlen. Angelo, szégyenfolt esett a kislányunk becsületén. Elő kell kerítened Oszkárt! Oszkár meglépett, már nincs is az országban. De hát a kicsinek apa kell! A kicsinek van apja, csak Lizának nincs férje. Férje, honnan szerzünk egy férjet? Ne nézzen így. Mi házasok vagyunk. Szí, van feleségünk. Nekem 10 bambino, van neki 8. Dehogy van 10. Hogy ne volna 10. Na, ott van. Anna Maria, azután Salvatore, Fabrizio, Antonio, Mario, a nagy meg a kicsi Luigi, na és aztán Giuseppe és Figaro. Figaro nem a tiéd, azt a postás csinálta. Csak viccelt. Kértem a Finucciak névsorát? Scusi. Megbocsátok. És a fiúval, aki az előbb volt itt, nem a lányunkat akarta megkérni? De, csak nem Lizát, hanem a másikat. Miféle másikat? Hát azt, amelyik nem Liza. Nekünk nincs olyan lányunk, aki nem Liza! Azt hiszed, hogy én nem tudom? Nekem fogalmam sincs róla, hogy miket hordasz össze. De ha szeretsz engem, ha valaha is szerettél, kerítesz a lányomnak egy férjet! Már megint jön. Harmadszor. Egy kisebb fajta fekete táskával. Üzenjetek haza, hogy ne várjanak. Sokáig maradunk. Ott beveszünk széhit, kiengedünk benne. Biztos, hogy ez a szabás egészen bankárus. Itt hozom, közkívánatra visszajött. Finucciék, kifelé! Te hozod szóba számlát, de te mondod meg az összegírót, hogy ez nem az én dolgom. Még adjál, már régen megállapodtunk. Akkor, Provolone úr, beleegyezik, hogy elvegyem a lányát? Fiacskám! Ó, Provolone úr, én olyan boldog vagyok. Most hová mégy? Megmondom Terezának az örömhírt. Ne olyan hevesen, nekem is van egy jó hírem. Mi lehet jobb annál, hogy elvehetem a lányát? Az, hogy gyereke lesz. Tereza terhes. Tereza terhes? Ki az a Tereza? A lányom, te bunkó. Látnom kell őt. Az élet az elszáll. Most még itt vagy, és elég egy pillanat. Bizony ez így van. Böhöm Lajcsi is így végezte, szörnyű halált halt. 25 évesen. Én is annyi vagyok. Hogy történt? Ráléptek az ujjaira. És belehalt? Belehalt, pedig nagyon kapaszkodott az ablakpárkányba. A tanulság, fiam, hogy nem volt végrendelete, és minden az államra szállt. Szegény fiú. Szegény özvegy, most zöldséget árul. Tanulságos. Az bizony. Mert mi lenne, ha te meghalnál? Hogy élne akkor a lányom? Igaza van. Holnap jogászhoz megyek, és megíratom a papírt. Fiam, családon belül mi szükség jogászra? Tessék, csak írjad, amit mondok. Én, Anthony Rosano. Várjunk csak. Hadd gondolkozzam. Ne gondolkodj, ha nem írjál. Ha mégis történne velem valami, honnan tudjam, hogy odaadja a köveket a lányának? Onnan, hogy én is írok egy nyilatkozatot. És ha aláírtad a tiédet, aláírom az enyémet. Hát nem is tudom. Na, most mi a hézak? Mi lenne, ha megírnánk egyszerre? Aldo, te leszel a tanú. Ugyan már főnök ismeri a szabályt. Ne tanúskodj, tovább élsz. Te vagy a tanú. Akkor kezdjük 3-ra. 1, 2, 3. Én, Anthony Rosano. Én, Franco Provolone. Ezennel kijelentem. Átadom azt az $50,000. Én vagyok az apja. A lányomnak, miután hozzáment. Provolone
kisasszony gyerekének. Anthony Rosano. Rossz. Kész. Igen. Írd alá. Csak magával. Aldo, te vagy a tanú. Tanú? Böhöm Lajcsi is tanú volt, és hogy végezte. Elég legyen már. Add a papírod. Előbb a magáét. Na jó, cseréljük egyszerre. Jó, nagyon jó. Jöhet az élvezet. Azt hiszem, ismeritek már egymást. Jól van, Kani, ne törődj semmivel, csak figyeld tovább a másik lányomat. Finuccsik! El kell mondanom valamit. Tudom, miről van szó. Tényleg? Ülj le, drágám. Ne áldogálj a te állapotodban. De hát miről beszélsz? Hiszen gyereket vársz. Apád elmondta. De én nem vagyok terhes, és ő nem az apám. Mi? Provolone úr nem az én apám. És ő tudja, hogy nem az apád? Hogy ne tudná, hogy nem az apám? De miért olyan fontos ez? Szóval ő tudja, hogy nem vagy a lánya. Igen. Hazudtam neked, kedvesem. Bocsáss meg. Az a rohadék! Mi a baj? Kicsalta a pénzemet! Anthony, csak azért tettem, mert szeretlek. Féltem, hogy elveszítelek. Vissza kell szereznem. Micsodát? A pénzt, mi mást? Téged sokkal jobban érdekel a pénzed, mint én. Ne, dehogy. Kérlek, hadd gondolkozzak. Örülök, hogy kiderült, milyen is vagy, mielőtt késő lenne. Tereza, gyere vissza! Tereza! Még jó, hogy nem vagyok terhes. Mi a fenét csináltál vele? Vigyázz az utamból! Hogy a fene? Tess innen már! Tereza! Tereza, gyere vissza! Túl nagy a nyüzsgés. Készül valamire a Franco. Gyanús a csend. Provolone készül valamire. Bravo! Az öltönye. Remek mű. Persze, hiszen Finucci. Ti Finucciak, tudjátok a dolgotokat. Megérdemlitek a 150 ruppót. Már is megírom nektek a csekket. Nagyon szeretnék beszélni önnel, Provolone úr. Finuccik, kifelé! Hol is nyílik? Megvan. Szóval, miben segíthetek, fiam? Gondolom, most büszke magára. Apám is büszke volna. Visszaszereztem a pénzemet, és senki se halt bele. Nem az övé. Becsapott. Nem tenném a helyedben. Elfelejti, Provolone úr, hogy ön jó útra tért. Igazad van, én jó útra tértem. De ők nem. Ecco. És kik ezek? Nem ismered a Finucciakat? Ők a leggonoszabb bérgyilkosok az országban. Nem is látszanak gonosznak. Scolpa? Sì, scolpa. Non è scolpa. È scolpa. Sì, c'est cavallo. Sì, dove? Ah, è scolpa. Sì. Ne tévesszem meg. Egy szavamba kerül, és... De Anthony, ha mégis inkább a köveket szeretnéd, megkaphatod, csak oltár elé kell vezetned a lányomat. Az igazit? Persze, hogy az igazit. Lisa Provolone. De hát sohasem láttam őt. Na és a nyilatkozat? A bíróság elfogadja. Adja vissza! Az írás szerint te vagy a lányom gyerekének az apja. Azt akarja mondani, hogy az igazi lánya terhes? Miért? Akkor mi a baj? Nem veszem el Lizát. Terezát akarom. Anthony, drága fiacskám.
A gyerekem gyerekéről van szó. Nem érdekel! Jó! Finucsiék! Jól van, szóljon a kutyáinak. Finucsi, ül! Okos döntés. Már is hozom a mennyasszonyt. Ideje, hogy megismerkedjetek. Megmondaná Signor Provolonénak, hogy sietünk? El kell intéznünk még egy fickót 11-kor. Naponta többet is csinálnak? Ó, előfordul, egy napi 8-at is. Kapós ez a fazonvágás. Sőt, ha egyet kihagyunk, hétvégén pótolnunk kell. És azt nem szeret. Mert van családunk. Maguk szerint ez normális üzlet? Számunkra művészet. Mutasd a képet. És mit szól ez? A kölyökképűt lemészárolták. Maguk csinálták? Hát ki más? Hát Finucci. Ez nagyon jó reklám nekünk. Lehet, hogy egyszer megcsináljuk magának is. És ha mi csináljuk meg magának, senki sem fogja felismerni. Che cosa fai? Maga nagyon sápadt. Rosszul van? Ez a fiú feleségül akar venni. Légy kedves. Nekem Oszkár kell. Én is elkaptam volna, de meglépett. Így Anthony viszi el a balhét. Nagyon szépen köszönöm. Hol marad a szerelem, és hol marad a románc? És a nász éjszakáig tartó ártatlanság? Angelo, kérlek, ne a személyzet előtt. Hidd el, hogy ez nem is személy. Kani, menj és tömd meg a fejed. Lányok. Liza, ez a te jövendőbelid. Anthony Rosano. Liza. Hello. Hello, Liza. Látod, már meg is kedvelték egymást. Azt mondják, a kényszerházasság is jóra fordulhat. Oszkár csilosabb volt. Ki az az Oszkár? A sofőr. Tehát a sofőrtől terhes a lányuk. Miért nem futsz mindjárt a bulvárlapokhoz? Angelo, hagyjuk magukra a szerelmeseket. Jó ötlet. Hát csak szépen ismerkedjetek egymással. Csak döntsél gyorsan, mert délre jönnek hozzám. Ez a legjobb férje, akit szerezni tudtál? Inkább örülni kéne, hogy van. Finucsik! Szóval, maga Oszkártól terhes. Magához mennék, ha nem volnék úgy. Hisz nem akar hozzám jönni, és én is mást szeretek. Talán én nem. Akkor miért csinálja ezt velem? Mert bármit megteszek, hogy kijussak innen. Magam is így vagyok. Szeretnék Afrikában szafarizni, Spanyolba bikaviadalt látni, szeretném megmászni az Empire State Buildinget. És én mit csinálnék addig? Oszkár kölykére vigyáznék? Mindig ilyen utálatos. Sőt, ocsmány vagyok. Maga brutális vadállat. Látni sem akarom a mocskos képét. Az esküvőig! Nekem még jobb lesz. És külön fogunk élni. Jól van. Viszlát az oltárnál.
Talán a tisztelendő úr. Dr. Poole. Jöjjön, csak a főnök már várja. Aldo, tudja-e, mit követett el? Mit? Kihagyta a módosító szóban a szóvégi R hangot. Tényleg? És mennyit ülök majd érte? Maradjon, csak mindjárt jön a főnök. Elragadó. Aldo a nyelvi anomáliák kincsestára. Hallok ám. Middlesex. Mi? Middlesex megyei New Jerseyből, ugyebár? Igen, New Brunswickból. Mindjárt tudtam. Tudja, a New Jersey akcentus egyre nazálisabb, minél délebbre megyünk. Maga csodálatos tehetség, doktor. Felléphetne vele a cirkuszban. Fiatalember, én komolyan tanulmányozom az angol nyelvet. Utazásaim során 2700 szubdialektust fedeztem fel az Egyesült Államokban. Mert ott van például a kelet-texasi hangzóvesztő nyelvjárás. Ez a sok utazás tönkreteheti a családi életét. Hát, nem voltam annyit anyámnál, mint szerettem volna, de vannak macskái. Egy ilyen nagy tudósnak nincsen felesége. Én mindig csak a munkára gondolok. A hétvégén elmegyek Epelecsbe, ahol a szénbányászok helyi szakszókészletét fogom tanulmányozni. Ugye megvár, doktor úr? Úgyis van itt dolga, nem de? Hogyne. Provolone úrnak tartok beszédgyakorlatot. Jó hír. Nem kell hozzám jönnie. Találtam mást. Kit? Egy nagyon csinos és intelligens férfit, aki rajong magáért. Dr. Poole-t. Dr. Poole-t? Fúj! Micsoda ötlet! Akár az apám lehetne. És ami fő, a gyermekének is apja lehetne. Miből gondolja, hogy elvenne engem? Mert szereti magát. Szenvedélyesen, ő maga mondta. Nekem sosem szólt róla. Milyen különös, ugye? A férfi, aki igazán a szavak embere, nem meri kimondani a legfontosabb szót. Milyen megható. Tudtam, hogy így érez. Maradjon itt. Finucci ki, Finucci be, Finucci ki. Akár a kutyának. Liza! Anthony azt mondja, hogy most Dr. Poole szereted. Igen, így van. Na látod, mi? Őt szeretem. Olyan édes, olyan intelligens, olyan művelt. Más, mint a te gorilláid. Verd ki a fejedből, Poole-t, Anthonyhoz mész. De én Thorntont szeretem. Neked csak úgy Thornton? Hagyd már abba a bőgést! Ő a legérzékenyebb férfi, akivel találkoztam. Én talán nem vagyok érzékeny. De Liza, elég! Ha Poole-t akarod, mehetsz Poole-hoz, de most már hagyd abba a válogatást, mert ő a harmadik vőlegényed ezen a délelőttön, és még nincs 11:30. Nézze, Provolone úr, most már van másik férj, visszakaphatnám a nyilatkozatot? Nem adom vissza. Tartalékban maradsz, amíg a pasas nem lesz biztos. Reggelt, Doki! Ejnye, Provolone úr. Hol van az a jó? Ebben itt. Nem, a szóhasználata rossz. Jó reggelt, Dr. Poole. Igaza van. Neked meg nincs más dolgod? Rengeteg dolgom van. Viszlát, Provolone úr. Viszlát, Dr. Poole. Nézd csak, megint elmegy egy fiú. És ott jön egy pap. A saját kockázatára, atyám. Aldo, rég láttalak a miséfia. Tényleg, atyám? Nem is tudom, hogy miért. Nos, emlékszik, Provolone úr, a beszéd a legfontosabb eszköz gondolataink átvitelére. Jó, doktor, de mikor fogok úgy beszélni, mint egy bankár? Mondja utánam. Répa retek, magyaró,
korán reggel ritkán rikkant a rigó. Répa, retek, mogyoró, korán reggel, ritkán... Répa, retek, mogyoró, korán reggel ritkán rikkant a rigó. Répa, meg retek, meg mogyoró, meg... látja, Doki, már megint nem megy. Sose fogom én ezt megtanulni. Ne adja fel, Provolone úr! Próbáljuk meg új módon megközelíteni. Rendben? Mondja utánam. Rocco a rumos rabló rácsapott egy ragyogó drágakő rakományra, de rettentő rémesen ráfaragott. El tudja mondani? Rocco a rumos rabló rácsapott egy ragyogó drágakő rakományra, de rettentő rémesen ráfaragott. Sikerült? Persze, hogy sikerül, ha van értelme a szövegnek. Elnézést, Provolone úr. Elmegyek most, ha nincs ellene kifogása. És még mit keres itt? Hogy mit? Van itt egy apróság. A heti bér, amivel tartozik. Magának kéne fizetni, hogy megismerhette Underwoodot. Olyan boldog vagyok, hogy nem kell tovább itt maradnom. Mostantól nekem is lesz saját cselédlányom. Ha magára hasonlít, nem lesz öröme benne. Micsoda szemtelenség! Ezt a nőt azonnal felfüggeszteném. Én már nem tehetek ilyet, de egy pillanat alatt kirúgtam. Tudja mit? Beszélgessünk egy kicsikét inkább a lányom problémáiról. Tényleg? Pedig olyan szép kerek diftongusai vannak. Lehet, hogy az hozta rá a bajt. Tudja, a lányom 18 éves és férjhez akar menni. Na hát ez ragyogó. És ki lesz a férje? Maga lesz, Doki. Hát ez csodálatos. Mi? Ugyebár jól tudom, hogy nem nős. Nem, persze, hogy nem. Mit szólna egy szép kölyökhöz? Gyerek, hát szeretem. El van intézve. Elintézve? Nem is voltam nővel. Egy kis méz a madzagra. Biztos tehetnék valamit, hogy megvalósuljon egy álom, az öné. Hát, most, hogy így mondja, szeretném elküldeni anyámat Baden-Badenba. Van ott egy orvos, aki állítólag csodákat művel az epehólyakkal. Már mehet is a legelső hajóval. Még valamit? Hát jó volna még egy púlféle nyelviskola. Már látom a cégtáblát. Oké, Doki? Hát, én nem is tudom. Olyan hirtelen jött az egész. Íme, ez itt a sorsa kulcsa. Mi van benne? A mama epehólyagja, a nyelviskolája és minden álma. Tessék! Ne hozzon zavarba. Rögtön jövök. Dora! Hová parancsolja? Regency Gardens. Dora! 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 Most Provolone jött ki a fekete táskával. Mi lehet benne? Piszkos pénz, mi más? Most megvan. Hívom az erősítést. Hogy az a... Jó, mindenható. Csáp és bordály. Elnézést, hogy megvárattuk Clemente atya. Angelo, emlékszel Clemente atyára? Reggelt, atyám. Köszönöm, hogy olyan gyönyörű temetést rendezett apámnak. Örülök, hogy megtartottad az ígéretedet. Az atya adományért jött a templom építéséhez. Ó, és még miért? Hogy gratuláljak a lányok házasságához Underwooddal. Sajnos egy kis változás történt, atyám. Egy kedves olasz fiúhoz megy, Anthony Rosanohoz. Nincs is jobb, mint egy szép, nagy olasz esküvő. Anthony Rosano. Nem, atyám, a helyzet változott, nem ahhoz megy. Mi? Hát az nagy kár, de még fiatal. Megtalálhatja az igazi. Már meg is találta. Kit? Dr. Pult! Dr. Pult! Hello! Menjen a szobájába!
Jóra való fiatalembernek látszik. Miért menne doktor Poolhoz? Hiszen alig ismeri. Talán így volt a sofőrrel is. Kérlek, ne gyalázd Oszkárt az atya színe előtt. Ki az az Oszkár? Miért nem megy hozzá Anthonyhoz? Mert Anthony Terezát veszi el. Ki az a Tereza? Na ne, egyáltalán nincs időm elmagyarázni. Fel kell hívnom Nórát. Ki az a Nóra? A cseléd. Ex-cseléd. Te kirúgtad a cselédet? Nem, ő mondott fel, mert hozzám egy Bruce. És ez mikor volt? Mit tudom én? A zakom és a nadrágom között. Mi? Ez egyre zavarosabb. Nos, atyám, vannak az életben rejtélyek, amikor nincs más, csak a hit. Most mennem kell. Atyám, nem inna a konyhában egy csésze finom teát, amíg tisztázom a dolgot? Bocs a zavarásért, Bruce. Nóra rossz táskát vitt el, ugye elhiszed? Igen, mondd csak, ide küldenéd a táskámat az egyik embereddel? Igen, Franco Provolone. Mit gondoltál, ki beszél? Na mi van? Már is meggondolta magát? Csak visszahoztam ezt a táskát, és viszem, az enyém. Ez volna az? Igen. Amint belenéztem, tudtam, hogy nem az enyém. Jó van, tűnés. Bankárokat várunk, és nem akarunk cafkát a házba. Cukrot? Ó, nem. Köszönöm. Ki mondta azt, hogy szeretem? Anthony? Azt hittem, maga szerelmes belém. És azt ki mondta? Az apja. Elmondta, hogy terhes vagyok? Nem azt mondta. Maga terhes? Nem. Kitaláltam, hogy hozzáadjanak Oszkárhoz. Ki az az Oszkár? A volt sofőr. Bármit megtennék, hogy kijussak ebből a házból. Pontosan tudom, mit érez. Hát persze, ismeri az apámat. Ó, nem. Elég, ha anyámra gondolok. Ő is olyan... akaratos. Meg tud hát érteni, Dr. Poole. Thornton, én megértem. Liza, talán butaságot mondok. Nos, Thornton? A beszéde csodásan szép. A származása ellenére is. Ez volt a legszebb bók, amit valaha is hallottam. Thornton? Ez a sofőr lesz az alsó neműért. Én nyitom. Mit akar már megint? Mit akar már megint? Azt ott, a gyémántom. Hát persze. Hát persze, le se veszem róla a szememet. Reggel még mindenem megvolt. A gyémánt, Tereza. Most nincs semmi. Ne vedd a lelkedre. Fel se hívhatom, hiszen a nevét és a címét sem tudom. Ez a te szerencséd. Üzletet ajánlok, uram. Miféle üzletet? Nos, hozzám nőttek a gyémántok. Emlékeztetnek a lányra. Visszavenném magától $50,000.
Ugyan honnan volna neked másik 50 rongyot? Hát loptam magától. Kári! Mi van, főnök? Maga vette el. Úgy érted, elcsaklisztál tőlem másik 50 rongyot azóta, hogy legutóbb elmentél innen? Emlékszik a Fantom Társaságra, amibe a piszkos pénzt fektettük? Persze. Azt is tudja, ki a vezetője? Az nem lehet. Írtam egy csekket magamnak. A bank pedig nem kérdezett semmit. Micsoda szemét, aki képes meglopni a társait. Tehát az ajánlat. Ha visszaadja a köveket, visszaadom a pénzét. És így magát nem éri veszteség. Jól van, csúnyán átvertél engem. Ha ideadod a pénzemet, viheted a köveket. Mindjárt behozom a kocsiból. És kérem azt a papírt is, amit iratott velem. Ne aggódj, az is itt van nálam. Most megvan. Végre elkaptam. Még egy táska. Fényes napvilágnál. Kérem a táskát. Cseréljünk inkább egyszerre. Nem rossz ötlet. Ez az. Kihívom az újságírókat is. Hadd lássa mindenki a nagy fogásomat. Minden rendben van, főnök? Miért nem csapsz valami zajt, amikor jössz? Angelo! Gyere fel az irodába, beszélnünk kell. Jól van, megyek. Kani! Igen, főnök! Ne zabálj, figyelj! Vidd ezt a táskát föl a könyvtárba, és történjen akármi. Egy pillanatra se vedd le róla a szemedet, megértetted? Igen, főnök! Felhívtam a cselédközvetítőt, és azt mondták, küldenek valakit. Emiatt kellett feljönnöm. Angelo, senki sem akar itt dolgozni. Ezért szeretném, ha kedvesebb lennél az új lánnyal, mint Nórával. Nórával? Aki beházasodott az Underwood vagyonba, hálás lehetne a közvetítésért. Hé, Tumi! Most meg egy sofőr jön. És az is egy táskát hoz magával. Mit akar, tábornok? Underwood úr küldte vissza Provolone úr táskáját. Kösz. Und el kell vinnem Miss Nora táskáját. Jól van, lehozom a könyvtárból. Kerülj bejebb, Fritz. Szitanszé. Viheted. És üdvözlöm a császárod.
Meglátod, jó leszek a lányhoz. Átöltözöm az ebédhez. Olyan jó magában lenni, Thornton. Olyan mélyen érez. Liza, jövő hónapban elmegyek az Ile-de-France-on egy nyelvész kongresszusra Brüsszelbe. Brüsszel? Az Európában van? Igen. Ugye küld képeslapot. Címezze csak ide. Szenvedéseim színhelyére. Nem tudom, hogy merhetem-e. Hát, szóval, hogy... Nem merem megkérni. Na nyögje már ki! Hajlandó volna oda eljönni velem. Hogy én? Dr. Poole! Jöjjön, beszélgessünk. Ha megbocsát. Oké, Doki, üljön le. Hol is tartottunk? Tudom. Volt egy ajánlatom, hogyha elveszi a lányom. Igen. Ajánlott egy táska női fehér neműt. Hagyja már a bugyikat a fenébe, de áll az ajánlatom, és mindenki tudja, hogy provolone szava holdbiztos. Ez így van, Doki. Mindenki tudja, hogy tisztességes csirkefogó. Ez oximoron volt. Jaj, Doki, hogy mondhat ilyet? Hagyja már Kanét, úgy beszél, ahogy tud. Bocsánat. Oké, Doki. Lényeg az üzlet. Elveszi a lányom, és magáé, ami a táskában van, nyithat egy nyelviskolát. Vannak, akik ölni is tudnának azért, ami most a magáé. Ugyan már, provolone úr, sose láttam még ennyi pénzt. Nézze, micsoda kincs, és ez még nagyobb, és hopp, nézze. Micsoda hatalmas címlet ez. Dr. Poole, lenne szíves kifáradni a kertbe, amíg néhány szót váltok a munkatársammal? Kérlek, javíts ki, ha tévedek. Mondtam-e, vagy nem mondtam te neked, hogy figyeld ezt a fekete táskát? Figyeltem. Egy pillanatra sem vettem le róla a szemem. Akkor hogy kerültek a bugyik az $50 000 helyére? Megmondta Doki. Nem vagy más, csak oximoron. Hogy válhat 50 rongy bugyivá? Ezt kérdeztem én is. Talán csoda történt. Tudja, mint a hallal és a kenyérrel. Liza, jöjjön velem. Hagyjuk ezt a bolondok házát. Veled bárhová, baby. Baby? Főnök, biztos abban, hogy pénz volt benne? Igen, Anthony lopta tőlem. De ellopta, hogy lehetett itt? Úgy tettek fej, hogy aztán visszahozta. Miért hozta vissza magának? Hogy visszavegye a köveket. Milyen köveket? Amiket ellopott. Köveket is lopott magától? Azért, hogy a lányomnak adja. Lizának? Nem Lizának, Terezának. De hát magának nincs is Tereza nevű lánya. Persze, mert nem is a lányom. Érted már? Hogyne. A lánya nem a lánya. A Zsuzsó meg, ami a kövekben volt, bugyivá változott. Na látod. Látom hát. Csak azt nem értem, amit mondok. Csak én vagyok. Kell szürpríz. Üljön csak le, a nővér majd szólítja. Visszajött a csaj. Melyik, a Nóra? Nem, az a másik, Tereza. Tudja, főnök, az, amelyik nem a lánya. Várhat egy kicsit, most keresek valamit. Mit? Egy táskát, amilyen ez itt. Ne törődjön vele, azt már visszaadtam Underwood sofőrjének.
Mit csináltál? Odafönn volt a könyvtárba, és én kicseréltem a táskákat. Nem volt ott ez a lángész? Lehet, hogy ott volt. Kani, ott voltál? Én nem láttam ott. Miért nem jár együtt két ilyen szép marha? Francba! Underdog, Underline, Underwood, Underwood. Provolone úr várja a könyvtárba. Kani? Jöjjön. Megint jön a fiú egy másik táskával, és ti még azt hittétek, hogy Provolone jó útra tért. Jó van, jövök. Nyitom már. No csak, visszajött a bajkeverő. A sofőröd nem azt a táskát vitte el. Intézd el valahogy, pronto! Nos, mivel szolgálhatok? Lehetne 4 szem közt? Kani, kifelé. Hadd maradjak, főnök, ha kimegyek, elveszítem a fonalat. Na jó, maradj, de pofa be! Én olyan boldogtalan vagyok. Butaságot csináltam. Ezt már tudom, megbeszéltük. Nem, ez más. Elhagytam Antonit, akit a legjobban szerettem. Aranyom, ez volt a legjobb, amit csak tehetett. Mindenütt kerestem. Még a lakásán is. De nem volt ott. Nem tudja, hol találom. Nem, de feltehetőleg most lop tőlem újabb 50 rongyot. És ha most megbocsát, fontos dolgom van. Lehet, hogy mégis tudom. Hol van? Közelebb, mint gondolná. És ha itt marad, hugocskám, rám bízhatja a dolgot. Azt hittem, hogy a lánya. Pofa be! Szóval, kicsi Anthony, azt hitted, hogy átverhetsz engem. Hová gondol Provolone úr? Készpénzt adtam az égkövekért. Na és az hogy változott bugyivá? Milyen bugyivá? Én tudom, a cseléd bugyijává. Kani, kérlek. Franco, nem adom vissza ezt a táskát azért a másikért. Nem tudom, miről beszél, de az égkövek magánál vannak. Hát nem marha nagy kujon ez a srác, visszaadja a saját pénzemet. Hé, Kani, vigyázz rá. Miket beszélek? Na, szóval most visszaadnád a gyémántjaimat, ha? Igen. Rájöttem, hogy rajtam már a világ összes gyémántja sem segít. Terezát nem pótolja. Ez a fiú költő. Ha találkozik még vele, mondja meg neki, hogy szeretem. És nem akartam megbántani. Tereza bent van a könyvtárban. Hát itt van. Igen, és imád téged. Anthony, kérlek, bocsáss meg. Nem. Az egész az én hibám. Én nyitom. Lehet, hogy Underwood sofőrje a pénzemmel. Hagyja. Hello, engem a munkaközvetítő küldött. Ne haragudjon, ha rövid leszek, de fontos vendéget várok. Üljön le, hölgyem. Nem akarom föltartani, Provolone úr. Itt vannak az ajánlásaim. Értek a házvezetéshez, tudok főzni. Nem ért véletlenül az ajtónyitáshoz is. Jó, mindez nagyon szép. Mondja, mióta szolgál? Az első állásom James Bonomónál volt. Campo Jimmy Bonomónál. Hallod, Áldó? Campo Jimmynél szolgált. Emlékszel rá, ideges fickó volt. Hát persze, hogy emlékszek. Rendes apsi volt, mintha itt állna előttem. Mikor is halt meg? Várjunk csak, 27 évesen és ülve. Hát ez nem igaz. Én is az ő sofőrje voltam.
Az volt az első helyem a szakmában. Így volt, Franco. No. Raxi? Emlékszel még rám? Hogy emlékszek-e? Hát hogy tudnám elfelejteni az én legelső... Mit szóltok hozzá? Milyen kicsi a világ? Tisztára bele voltam zúgva. Aztán... hirtelen eltűntél. Miért? Hát a környezet nem volt épp a legjobb a kislányom felneveléséhez. Gyereked is van? Ő most már felnőtt nagylány, nem sokára férjhez megy. Úgy örülök, hogy látlak, Raxen. Ki a lány vőlegénye? Ó, az egy nagyon sikeres könyvelő. 1400-at is megkeres. Havonta. Ó, az már szép summa. Várjunk csak. Mondd, azt a fiút nem úgy hívják, hogy Anthony Rozzano? Ismered? Ismerem. Néha azt kívánom, hogy bár ne ismerném annyira. No csak, a te lányod akkor Tereza. Hát Terezát is ismered? Hogy ne ismerném, miután ő a lányom. Akkor tehát mindent tudsz. Mit tudok? Hogy te meg én, szóval mi... Hát nem érti, főnök? Az ő lánya a magáé. Tereza tényleg a maga lánya. Hát ez marha jó. Nem igaz. Miért lepődsz meg? Semmi nem vagyok meglepődve, csak ezen. De azt mondtad, tudtad, hogy a lányod. Tudtam, hogy az én lányom, de nem hittem, hogy az apja vagyok. Megmondtam volna. De nem tudtam, hol vagy, mert otthonba küldtek. Jól van, ne sírj, semmi baj. Máma nagyon hullámzanak az érzelmek. Apám egy szülőautóba küldött Terezával. Azt mondta, szégyent hoztam a családra. Micsoda tök fej volt. Nem akartam mindezt elmondani neked, mert féltem, hogy megharagszol ránk. Ó, nem, Raxi, miért volnék mérges? Csak ne sírj már, kérlek. Angelo! Mondd, ki ez az asszony? Az új cseléd. Azért ne kényeztesd ennyire a hölgyet. Na és miért sír? Mert boldog, hogy nálunk dolgozhat. Majd megbánja. Gyere, hadd mutassalak meg valakinek. Ki van itt? A lányunk. Tereza itt van. De miért? Az egész, hogy 8:30-kor kezdődött. Pofa be! Aldo, hívd ide a lányt. Tereza! Látod, milyen rossz a modora? Mama! Mit keresel te itt? Beszélgetek apáddal. Apámmal? Ideje megtudnod, hogy te a Franco Provolone lánya vagy. Provolone úr. Ó, mama! Most már tényleg szólíthatom papának. Ne próbálkozz, mert agyon csaplak. Figyeljetek ide! Fontos bejelentésünk van. Mi történt, Lisa? Én és a Doki eljegyeztük egymást. Aldo, végy elő egy pár üveg pezsgőt, mert ünnepelünk. Micsoda boldogság! Lányaim. Gratulálok, Doki. Jöhetnek már a mézesedek? Vigyázzon, Kani. Nagyon kilóg a dialektusa. Essünk túl rajta hamar, mert vissza kell mennem egy kölcsönügy miatt. Egészen biztos a dolgában, hadnagy? Hé, Tumi, ezt nézzétek meg. Ezek a nagymenők. Óbenion bandájának tagjai. Nézzék, nyitott ajtóval vártak ránk. Gyönyörű szép nap ez a mai. Mindkét lányom férjhez megy. Mi az, hogy 2? Drága feleségem, az ott Tereza, a lányom. A lányod? Csak most jöttem rá. Én is. Ha ő a te lányod, ki az anyja? Én vagyok.
Gyereket csináltál az új cselédnek! Elnézést. Lehet, hogy rosszkor jöttünk? Nem, uram, jöjjenek! Itt a pezsgő, főnök. Áldó, te féleszű, tiltott italt hozol! Nem tudod, hogy szesztilalom van? Hogy ne tudnám, abból szedtük meg magunkat. Ergy az ergek, bavankárok. Vagy hol rá? Ó, csak a hajúavatás miatt van pezsgő. Bizony nem könnyű manapság jó inas találni. Bocsássatok meg, de üzleti tárgyalásom van az urakkal. Tessék. Fecsegő Charlie úr keresi önt. Fizeti a hívást? Jó, adja csak. Halló, Bendetti úr! Mi van, tudsz valamit? Esemény van, Bendetti úr. Ahogy vártuk, négy nehéz fiú ment be a Frankóhoz. Köszönöm, fecsegő, ezért egy 100-as jár. Egy 100-as? Nagyon szépen köszönöm. Ahogy sejtettem, ott van O'Banion. Oké, most lecsapunk rájuk, mégpedig azonnal. Egy 100-as. Hozzatok pizzát! 1 óra múlva itt vagyok! Kaphat egy külön irodát. Külön titkárnővel, telefonnal, gyönyörű szép kilátással. És kulcsot a luxus nyaralóhoz. Csak szavazatot nem kap. Mi? Hadd nézem csak. Mi úgy gondoljuk, hogy többet segíthet a tanácsaival. Csak addig, amíg beletanul a bankszakmába. Hogy úgy mondjam, csendes társként. Javítsanak ki, ha tévedek, de annyi pénzért, amennyit beteszek. Jár a szavazat. Ha szabadna felhívnom a figyelmüket, uraim, a B függelékre. Ó, vagy úgy. Az csak mentesíti a bankot a felelősségtől. Igen, hogy Provolone úr... Hogy mit ne csináljon? Ne kövessen el súlyos hibákat. Ne csodálkozzanak rajta, hiszen mindenki tudja, hogy honnan jött. Anthony, az urak nem bíznak bennem. Úgy látszik, hogy nem. Dehogy. Provolone úr. Ezek a záradékok magát épp úgy védik, ahogy minket. Lenne szíves aláírni? Kérem. Jól van, elég a játékból, fel a kezekkel! Kinyúvasztom, aki megmozdul. Hadnagy úr, micsoda meglepetés. Örülsz, mi? Mondtam is reggel az asszonynak, hogy át kéne hívni Tumit egy teára. Azt hiszi, hadnagy úr, hogy mi üzletelünk ezekkel? Csak azért jöttünk, mert fenyegetett. Így van, erőszakot is alkalmazott. Csak nyugisan enyves. Ő enyves Friszketti, O'Banion főgóri. Rendkívül örülök, hogy dolgozni látom, hadnagy. Köszönöm. Ez az ember a hírhedt penge, Sitsebursky. Mit mond, kérem? Most repül a kismadár. Nézd csak a feket hadnagy. Az Egyetemi Klub, Harvard Véndiák Klub, Republikánus Nemzeti Bizottság, Városi Kereskedelmi Igazgatók Testülete, Városi Kereskedelmi Kamara, Pénzügyi Tanácsadó Bizottság, Elnökválasztási Bizottság, Bankigazgatók Klubja. És 2 jegy a rendőrök pályára. Vagy ti vagytok valódiak, vagy ezek a legjobb hamisítványok, amiket valaha láttam. Remélem elégedett, hadnagy. Jaj, majdnem elhittem, hogy ő az enyves Friszketti. Én ezt nem értem. Mit keres Provolone 4 bankár társaságában? Talán egyesülünk. Fogd be, Franco! Megvagytok! A táska! Rajta, fiúk! Keressétek azt a fekete táskát! Azt, amit egész nap kibehurcoláztak! Ez már nem Franco. Ugye félsz? Hadnagy úr! Megvan! Ahogy megmondtam. Ami Franco barátocskánk az ő bankjukban mossa a szennyes pénzét. És ez itt a bizonyíték. Készíthetik a kameráikat.
Fiú, ezt ne szalasszák el, mert ez a nagy fogás! Vigyázzanak az utamból! Na fiú, ez jól elhúzta a szennyest. Előre megmondtam, hogy ez lesz a vége, ha szóba állunk ezzel a gazemberrel. Gazemberrel? Maguk jöttek hozzám, záradékkal és függelékkel, hogy kicsalják tőlem a pénzemet. Én megszoktam, hogy csibészekkel, csempészekkel tárgyalok, de maguk bankárok beszarjak. Velem még sohasem beszéltek így egész életemben. Mert még túl fiatal. Mikor lesz a nagy mosás? Igaz, hogy gyűjti a női bugyikat? Nem lenne szívesebben mondjuk bankőr? Elég, hagyjanak békén, idióták! Gyorsak leszünk, s kemények. Senki sem maradhat élve. Húzzunk el innen gyorsan! Mi történt velük? Nem sérült meg valahogy? Félre, félre! Tűnész az utamból! No csak. Vendetti úr. Hello, Tumi! Rajta, fiúk! Vigyétek őket! Anthony, tetszett, hogy elbántál azokkal a fiúkkal? Köszönöm, uram. Úgy döntöttem, te leszel a pénzügyi főnöke a Provolone vállalkozási irodának. Uram! Pápa! Kösz a bizalmat! Szóval folytatjuk a bulit? Provolone uraság. Felejtsétek el Provolone urat, mostantól fogva főnök vagyok. Igen, főnök! Bocsánat, papa, én mindent megtettem. Akarod, Eliza és Tereza, férjedül Thorntont és Anthonyt, Isten és ember színe előtt? Igen. Igen. Ha valakinek tudomása van-e Szentfrigyet akadályozó okról, az közölje most, vagy hallgassa el örökre. Ki maga? Oszkár vagyok. Dobjátok ki. Expeditíven. Azonnal. Tegyenek le! Mit akarnak? Mostantól férj és feleség vagytok. Csókoljátok meg egymást. Magyar. Gáti Oszkár, Farkas Zsuzsa, Velencei István, Harsányi Gábor, Kerekes József, Pusztaszeri Kornél, Radó Deniz, Rátonyi Róbert, Bence Ilona, Hollósi Frigyes, Maróti Gábor, Győri Ilona, Csurka László, Snell Ádám, Szokolai Ottó, Verebé Iván, Kassai Károly, Úri István, Szersény Gyula, Csíkos Gábor, Balog Erika, Hegyi Barbara, Kárpáti Tibor, Konrád Antal, Szalai Imre, Szirtes Gábor, Soproni Ági, Németh Gábor, Benkő Gyula. Magyar szöveg Csörögi István, hangmérnök Fény György, rendezőasszisztens Győrvári Jugi, gyártásvezető Fehér József, vágó Csolyáni Árvai Zsuzsa, szinkronrendező
Kosztola Tibor. A szinkront a Mafilm Audio Kft. Készítette. Forgalmazza az Intercom. Pronto partito, l'anno del giorno, sembra in fondo, in girotta, mille cucchiari per gli avvieri, vita più lungo non si dà. La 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 la. Rato di fetteri, lanci di pollici, a mi comando tutto questa. Lanci di pollici, un rato di fetteri, a mi comando tutto questa. Bella risorsa, poi del mestiere, con la donnetta, col cavaliere, con la donnetta, la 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 l'era, col cavaliere, la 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 la. Che bel vivere, che bel piacere, che bel piacere, per un barbiere di qualità, di qualità. Tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, donna ragazze, vecchie fanciulle, quella parrucca, rosolo d'orbo, quella sanguigna, questi biglietti, tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, quella parrucca, prende la palla, prende il biglietto. Figaro, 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 ahimè, ahimè, di furia, ahimè, di cola, una alla volta, per carità, per carità, per carità, una alla volta, una alla volta, una alla volta, per carità. Figaro, son qua, ehi Figaro, son qua, tiro là, tiro qua, tiro là, tiro su, tiro giù, tiro su, tiro giù. Bruttissimo scusa il polvere, sta la facciata dalle città, dalle città, dalle città, dalle città, dalle città. Apro Figaro, bravo bravissimo, apro Figaro, bravo bravissimo, di fortuna, di fortuna, di fortuna, non necherrà, la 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 la, di fortuna, di fortuna, di fortuna, non necherrà, sono il factotum della città, sono il factotum della città, della città.